28. perc, szöglet után kijön a labda, itt jön jobb oldalon föl Zambó, szenzációs beemelés, és ott Kelemen Dávid ugrik legmagasabbra, egyetlen védő sem volt körülötte, de akkor is egy nagyon szép fejes. Igen, gyönyörű volt a mozdulat is, de hát az, hogy nincs körülötte védő, azért egy szöglet után visszaívett labda középre ennyire üresen találjon egy ember, azért az óriási luxus. Itt pedig egy Honvéd szöglet után egy óriási hiba Ivancsicstól, csodálkoztam, hogy nem cserélte le a mester, azután meglódulnak az MTK-sok, nézzük, Nikházi, Molnár, már ott megy a rövidre, Frank, szenzációs pördítés, 2-0. Hát igen, egy rossz labda átvételből lett egy 3-3 elleni támadásvezetés, amit nagyon jól játszottak végig, sokkal gyorsabbak voltak, ez pedig egy ügyes pörgetés. Talán egy kicsit a védőlábán is irányt változtatott, lehet, hogy ezért tudott ennyire fölmenni, hogy a kapus nem tudott odaérni. Itt a becsúszó lábnál. Hát mindegy, nem nincs jelentőség, az a lényeg, hogy nagyon szépen végigjátszottak. Nézzük, a második félidőben frissített az MTK. Csiki visszaadja Vasnak, ő mellé lövi, ez is egy helyzet volt. Igen, nagyon jó volt a beindulásai Csikinek, ügyesen visszaveszi, egyből játsza meg Vast, aki nagyon jól rúgja el a rövidet. Hát, ügyes lövés volt, célt évesztette. Nézzük egy helyzetet a másik oldalon, szöglet után Gengelicki fejese alig megy mellé. Igen, hát jól ment el a rövid oldalra, le is fejelte a védőjét, nem tudta irányítani, a test kontaktus megvolt, ezért nem tudott irányítani már a fejesen. Aztán nézzük, egy újabb vendégtámadás, figyeljék, Csiki, nagyon jól kever. Igen, nagyon ügyes gyerek, nagyon... Aztán elmegy Bese, jó a beadás is, de Molnár lemarad. Igen, nagyon ügyesen ment itt el a szélén, nagyon okos a hosszúra átemelt labda. De Molnár egy kicsit talán elmélázott, beelőzhette volna a védőt, és akkor itt egy ajtóabla az ígyszer, így viszont nagyon szép mentés volt. Egy óriási szóló után Kosztolányi volt a tettes, a Molnár már csak a kapussal szemben áll, de kapusról pattant. Igen, nagyon jó ütemű passz volt, a védő nem tudott reagálni rá, okosan végig is viszi. Egy picit elkapkodta ezt a befejezést valahogy, nem éreztem a tudatosságot, egy kicsit olyan, mintha csak bele akarna pöckölni a labdába, futtából, kapus nagyon jó ütembe jött elé. Nekünk most már persze könnyű dolguk van, Garami mester remekül cserélt Csikivel, ez is egy remek lövés, alig mellé. Igen, ez nagyon jól sikerült lövés volt, jó volt a befelé húzás, elég jó meg is rúgja a egy kicsit külsővet kanyarodik kifelé, hát szerintem a kapus nem tudta volna védeni a kaput talán. Figyeljék, ott hagyja teljesen a védőjét Molnár, és aztán Bese fölé rúgja. Igen, nagyon jó volt Molnár, ahogy elment itt a szélén, okosan vissza is gurítja, látható a visszalépés, a MTK játékos része, hogy egy rossz labdátvétel, majd be tud fordulni, de ebben nem tudott irányítani, de összességében ennek is megvolt a jó támadásvezetése. Egy csere szintén a Honvédtól, Varga Máté suhintja rá, Groppioni megfogja. Illetve így egy nagyon jó kivitelezett lövés volt, jó telébe rúgta a labdát, van benne kellő külső. Hát mire a kapuhoz ért volna, hogy kellően kikanyarodott volna oda oldaláló irányába. Csiki lecsap a labdára, és 25-ről rá is lövi. Remekül hárította ezt, azért tegyük hozzá, Sánta. Igen, nagyon mozgékonyak voltak az MTK játékosai, jól cseleztek befelé, jól alakították ki a lövőhelyzeteket, kellően robbanékonyak is voltak, úgyhogy én azt hiszem, hogy nagyon nem lehet panaszunk, azért látható volt az összes lövés. Azt gondolom, mind a két csapat elég aktív volt ezen a mérkőzésen. Természetes benne voltak azért a hibák is a játékban, mert azért fiatalokról beszélünk. És a 16 szabálytalanság összesítve sem sok. Nem, ti hagyták egymást igazán futballozni. Tehát látszott, hogy mind a két csapat a futballra törekszik, és nem az volt a lényeg, hogy